Na, sziasztok! Szerintem kezdjük el, és azért közben is még elkezdnek, de én figyelni fogok rá, hogy mindenkit beengedjek, csak hogy ne húzzuk tovább a értékes időnket, és bocsánat, még engedketek. Én Bozsik Barbara vagyok, én vagyok a Soluna alapítója, nagyon üdvözlök mindenkit, látom, vannak már ismerős arcok. Én nem fogok sokat beszélni, de azért gondoltam, hogy egy pár szót így az elején mondanék arról, hogy mi is az a Soluna. Igazából ez egy olyan platform, ahol a mentális és a fizikai egészség találkozik egy helyen, és ez számomra nagyon fontos volt, hogy létrejöjjön egy olyan tér, ahol szakértők által hallhatunk információkat a testünkről, a fizikai, lelki egészségünkről, és én nagyon sokáig azt éreztem, hogy iszonyat nagy a zaj, itt sok mindennel kapcsolatban, ugye az interneten, social médiában rengeteg dolgot hallunk, amik inkább sokszor összezavarnak, mint hogy előrébb kerülnénk abba, hogy mit is kéne konkrétan tennünk, és ezért hoztuk létre ezt a platformot, és ezért vannak rajta ilyen beszélgetések, mint a Soluna Talks. Ez egyébként már a harmadik alkalom, és itt mindig az a célunk, hogy összeültessünk két szakértőt, akik hitelesen tudnak beszélgetni egy adott témáról, és ami ma ugye a hormonális egészség, a ciklustudatosság és a táplálkozás kapcsolata. Úgyhogy még annyit akartam mondani, hogy nyugodtan kérdezzetek majd a chatbe. Én fogom figyelni a chatet, és hogyha olyan a kérdés, akkor ezt megpróbálom beépíteni már a kérdések közé is, de maradjatok a végig, mert a végén pedig lesz egy ilyen blokk, ahol a Tekla és a Gabka meg fog válaszolni kérdéseket, úgyhogy nyugodtan, hogyha valami felmerül bennetek közben, akkor ezt a chaten nyugodtan írjátok meg, és most át is adom a szót szakértőinknek. Először Lécit is egy picit mutatkozzatok be, és akkor utána el is kezdjük a beszélgetést. Tekla, kezdhetem? Sziasztok, én Báder Gabka vagyok, mint táplálkozási szakértő vagy tanácsadó találkozhattok a videóimmal a Soluna platformon. A végzettségem szerint biomérnök vagyok, egyébként a labordiagnosztika területén dolgozom, viszont mindig érdekelt a komplex szemlélet, hogy lehetünk igazán jól, és hogy mik azok a gyakorlatban is megvalósítható dolgok, amit így a rohanó világban megvalósíthatunk ténylegesen. Tehát úgy, hogy mindenki dolgozik, főz a családjára, gyereket nevel, és próbál szociális életet is élni, és sportol, és egyáltalán mik azok a lépések, amit ténylegesen az életbe illeszthetők, mert tényleg, ahogy mondta Barbie is, nagyon-nagyon sok információ ömlik ránk, és az a célunk, és az én célom is, hogy ezt egy kicsit egyszerűbbé tegyük, és kicsit ilyen vissza a gyökerekhez érzést, és tényleg gyakorlati dolgokat tudjunk veletek megosztani. Én személy szerint nagyon-nagyon vártam ezt az alkalmat, és nagyon örülök, hogy erről tudunk beszélni, mert szerintem iszonyúan hasznos, és szerintem még mindig keveset tudunk a női ciklusról, a női hormonális egészségünkről, és minden olyan edukációs jellegű anyag vagy lehetőség szerintem nagyon-nagyon sokat tud adni, mert állítom, hogy sokkal jobb úgy nőként élni és létezni, hogyha tudatában vagyunk annak, hogy mikor mi történik velünk, és hogyha még ezt így a céljainkra is tudjuk fordítani, illetve megértjük magunkat, és tudunk segíteni azon, hogy minden ciklusunkat mondjuk így jobban tudjuk megélni, az meg aztán egy ajándék lehet. Ez a célunk a mai beszélgetéssel is. Köszi, hogy itt vagytok ilyen sokan. Én is nagy szeretettel köszöntelek titeket, és én Tekla vagyok. Alapvetően én a menstruációs ciklus egészségével kezdtem el foglalkozni évekkel ezelőtt. Az eredeti végzettségem amúgy nekem állatorvos, mert engem mindig is nagyon érdekelt így a tudomány, a természet,
a szervezetnek a működése. Viszont nekem annyira ilyen komoly ciklus problémáim voltak, annyira sokáig nem találtunk rá megoldást így sokféle szemléletben, hogy így valahogy így arra terelt az élet, hogy akkor így utána kezdjek el jobban kutatni, több helyről megnézzem, testi oldalról, lelki oldalról, és az a fajta ilyen testi és lelki gyógyulás, amin keresztül mentem, az engem annyira inspirált, hogy végül így a hivatásommá vált. És én azt szoktam mondani, hogy igazából sokféleképpen lehet ezt hívni, hogy most ciklus tudatosság, hormonegyensúly, menstruációs egészség, de talán nekem így a legfontosabb az, hogy segíteni a nőket, így haza találni a testükhöz, meg így haza találni a saját ritmusokhoz, egy olyan világban, ahol rengetegféle elvárás nehezedik ránk, és ahogy Barbie, te is mondtad, így rengeteg az info, meg nagyon sok minden így fejbe talán már megvan, de hogy nekem mi az igazam, nekem mit üzen a testem, és nekem igazából mire lenne szükségem, én ebben szeretem nagyon kísérni a nőket. És én nagyon vártam, hogy Gabkával így kicsit megbeszéljük itt a dolgokat, mert engem lenyűgöz, ha valaki a táplálkozás tudományban így nagyon mélyen, nagyon-nagyon mélyen benne van, és hogy hogyan fogjuk ezt majd összeszűrni azzal, hogy akkor a ciklus melyik szakaszában mi történik, hogy van itt a stressz, hogy van itt a sok-sok tévhit, a trendek, az infók, és én szeretem kicsit belecsempészni így a lelki és az önismereti oldalt is a témában, úgyhogy én nagyon örülök, meg nagyon örülünk, hogyha akár kérdeztek, vagy egy-egy ilyen gondolatot dobtok, és akkor így a chatben akár hozzáfűztök ti is, hogy bennetek ez mit mozdít meg. Úgyhogy köszi, hogy itt vagytok. Köszi. Akkor kezdjük is el az első kérdéssel, amit elsősorban Teklának szeretnék feltenni, hogyha egy picit az alapokról mesélne nekünk, tehát hogy röviden, hogy hogyan is épül fel a női ciklus, mik a legfontosabb szakaszai, egyrészt hormonálisan, másrészt meg ez az érzet szinten, tehát rajtunk ez hogyan mutatkozik meg. Itt akkor megbeszéltük, hogy ha már nagyon mélyen 3 kontinens alárébb vagyok, akkor majd szóltok, jó? Mert nekem ez a szerelem témám amúgy. De így alapozónak azt szeretném elmondani nektek, és lehet, hogy van köztetek olyan, aki már többet tud a ciklusról, lehet, hogy van köztetek olyan, aki még most merül el igazán benne, de hogy van is egy ilyen fogalom tévesztés többnyire így a köznyelben is, hogy a menstruációt szoktuk sokszor ciklusnak hívni, hogy megjött a ciklusom, 5 napos a ciklusom, 6 napos a ciklusom, és nagyon fontos, hogy maga a ciklus és a ciklus tudatosság is, az nem csak a menstruációra vonatkozik, hanem mindenre, ami veled történik igazából egy hónap alatt. És ez nem is biztos, hogy egy hónap, vagy nem kell ilyen tankönyvi 28 napos ciklusokat mutatnunk nekünk így nőként, hanem az optimális egészségügyi szempontból az ilyen 24 és 36 nap közötti menstruációs ciklus. Úgyhogy ha neked kicsit rövidebb, mint az átlagos, vagy picit hosszabb, mint az átlagos, de ebben a 24-36 napban benne van, az fantasztikus, és ez nagyon-nagyon jó, akár a termékenység, a babavárás, meg úgy összességében is a testi-lelki egyensúly miatt. És a ciklusnak az első része, az első szakasza maga a menstruáció vagy a vérzés, ami egy egészséges, optimális esetben olyan 3 és 7 nap között van, és akkor már itt beteszem, hogy később majd itt tudjunk a Gabkával is erről kicsit úgy lamentálni, meg beszélgetni, hogy az a fajta fájdalom, ami az ágyhoz szegez, amitől nem tudok felkelni, amikor tényleg azt érzem, hogy éjszaka fel kell kelnem, betétet cserélni, mert annyira nehéz, annyira sok. Tehát amikor amúgy nem csak akár a menstruációs vérzés, hanem ha bármilyen ciklus tünet rontja az életminőségemet, és megakadályoz abban, hogy mondjuk a mindennapjaimat éljem, akkor az fontos, hogy ez nem a női léttel jár, hogy hát így nőnek születtem, és ilyen típus vagyok, és ezt ki kell bírni, hanem ez egy nagyon-nagyon fontos jelzés a női testtől, a hormonrendszertől, és akár a lélektől is, például utalhat krónikus stresszre, de erről beszélünk majd bővebben is. Tehát szerintem itt fontos ezt a tabut is így levenni így a női testről, meg ciklusról, hogy hát fáj, így jártam, sok nő, akit ismerek, nekik is nagyon fáj, vagy nekik is rendszertelen. Minél több tudást szerzünk a ciklusunkról, annál inkább nagyobb erőnket tudjuk nőként visszavenni magunkhoz. Úgyhogy akár ti is elkezdhetitek ezt figyelni, hogy a vérzésed első napja az mindig az első piros vérzéses nap, az előtte, utána barnázás 1-2-3 napig rendben van és belefér. Ha ennél rendszeresen hosszabb, akkor az megint egy ilyen kis red flag a testtől, hogy itt valami kibillenés van.
Ha mondjuk egy 10-es skálán a fájdalom 5-ös vagy afelett van gyógyszer nélkül, az megint egy kis jelzés a testtől, hogy itt segítségre, támogatásra, figyelemre van szüksége. És ebben a 24-36 napban a menstruáció után is érdemes még tovább követni, hogy mi történik pontosan, mert a ciklusunk kb. Közepén található a mi termékeny ablakunk, ami olyan 5-6 napig tart, az ovuláció körüli időszak, és ez is nagyon fontos, hogy nőként nem vagyok minden nap termékeny, hanem vannak bizonyos termékeny napok, és ezeket meg tudom ismerni cikluskövetéssel, a termékenységi jelek figyelésével, ami megint egy ilyen infót ad nekem arról, hogy attól függően, hogy hogy vannak a hormonjaim, energikusabb vagy éppen fáradtabb vagyok-e. És nagyon, nagyon izgalmas szerintem, hogy amikor véget ér a vérzésed és mész az ovulációt felé, ott az ösztrogén szín miatt akár energikusabbnak, kiáradóbbnak, olyan szociálisabbnak érezheted magad, hiszen ilyenkor evolúciósan a kapcsolódásra, a kiáradásra, úgymond a befogadásra és a teremtésre is vagyunk húzalozva. Amikor pedig már megvolt a peteérés, és nem vagy termékeny, tehát elkezdődik ez a luteális premenstruációs időszak, amikor a progeszteron a domináns hormon, akkor pedig érezheted, hogy nyugisabb vagy, fáradtabb vagy, éhesebb vagy, jól esne többet aludni, lehet, hogy akár kicsit ingerültebb vagy szomorkásabb vagy. Ez is egy nagyon-nagyon fontos ciklus szakasz. Csak egy kicsit más, mint az ovuláció körüli ilyen pörgés, meg a follikuláris fázisnak ugye a peteérésig tartó fázisnak ez a vidámsága. Hát nem mindig vidámsága, de inkább egy ilyen energikussága. Ilyenkor annyira más történik, nem csak hormonális szinten, hanem az idegrendszerünkben is, tényleg a teljesítményünk, a kreativitásunk, a libidónk változik. Úgyhogy ez a ciklus ismeret valójában egy gyönyörű térkép lehet ahhoz, hogy jobban megismerd saját magadat is, és a saját működésedet is. Remélem elmondtam így a legfontosabb alapokat, szóljatok nyugodtan, ha így marad bennetek Barbie akár. Próbáltam nagyon rövidre fogni. Igen, köszi. Egyébként azt hagyj mondjam el azt a történetet, amikor egyébként pont már most ugye Instagramon ünk is osztottam, hogy a Teklával forgattunk ugye egy kurzus, és amikor kérdeztem, hogy na mikor legyen a forgatás, akkor ő elővette a naptárját, és akkor mondta, hogy nem tudom, felajánlottam 2 időpontot, és akkor mondta, hogy hát neki az nem jó, mert akkor most pont mensel, és neki a peteérése nem tudom mikor, és hogy akkor csináljunk, mert tudja, hogy akkor elemébe lesz, és számomra ez ilyen óriási volt, hogy ő neki rögtön ez így bekattant, és egyébként tényleg olyan elemébe is volt, úgyhogy szerintem működik ez a dolog, hogyha így figyelünk ezekre az időzítésekre, úgyhogy köszi szépen. Úgyhogy a Gabkát is egy kicsit megszólítom, hogy milyen kapcsolat van tulajdonképpen az étkezés és a ciklusunk között. Tehát hogyan tudja befolyásolni azt, hogy mit eszünk, vagy hogy mit nem eszünk, azt, hogy hogyan érezzük magunkat egyébként a ciklusunknak bizonyos szakaszaiban. Ígérem, hogy fogok erre válaszolni, csak nem tudom nem átkötni egy saját történettel, ami szintén ehhez kapcsolatos. Egyrészt kapcsolódva a Teklához abban a témában, hogy nagyon-nagyon hasznos tudásnak gondolom én is ezt, ha ténylegesen ezt nőként tudjuk és érezzük, és nem várjuk el a hónap minden egyes napján magunktól ugyanazt a teljesítményt, sem munkában, sem sportban, sem energiaszintben, mert tisztában vagy azzal, hogy a ciklus mely részében mi történik a testedben, és egyébként nem csak nőként érdemes ezt tudni, és tudom, hogy ez már lehet, hogy nagyon extrém, de hogy edukáljátok így a fiúkat is, főleg akik így veletek élnek, hogy figyelj, ilyenkor ez történik velem, a ciklus második részében pedig az, és lehet, hogy ez a megértés egyébként így jobb kommunikációt is tud eredményezni, és egy apró sztori, amit én szeretnék behozni, hogy tavaly, amikor tetováltattam, akkor én is hasonló szempontok alapján választottam ki a felajánlott időpontok közül azt, amikor tudom, hogy egyébként például a fájdalomtűrésem jobb. Tehát, hogy tényleg nagyon sok mindenre hatással van a ciklusunk, és többek között egyébként a fájdalomra, a gyógyulásra is. Úgyhogy érdemes akár ilyen szempontokat is figyelembe venni, hogyha te mondjuk tényleg egy tervezett valami orvosi beavatkozásra készülsz, vagy vért adni, vagy akármilyen ilyen szépészeti beavatkozás, de legyen szó egy egyszerű kozmetikusról is. Máshogy fogod érezni a fájdalmat a ciklusod elején, mint a második szakaszban.
Hogy a táplálkozásra rákanyarodjunk, a menstruációs ciklus és a táplálkozás szoros kapcsolatban áll egymással. Ezek a hormonális változások befolyásolják ténylegesen az anyagcserét, az étvágyat, a tápanyag igényeinket, mert másra készül föl a testünk az ovuláció előtt, és az ovulációt követően ki fogjuk ezeket majd bővebben fejteni. Tehát az, hogy te az ovuláció és a menstruáció között egyre éhesebbnek érzed magad, az nem a tested gonoszkodása, hanem pont, hogy a tested jó jelzése, felkészülése arra, egy esetlegesen megtermékenyülő petesejtnek egyébként a beágyazódására készül fel ilyenkor a szervezet, nagy energiaigényű folyamatok zajlanak, és ténylegesen több kilokalóriában kimutathatóan több az alapanyagcsere igényünk is. Tehát ugye egy abszolút jól működő női test az, amelyik a ciklus második felében többet kíván enni, hogy ezt hogy tudjuk jól támogatni, arról ugye fogunk itt beszélgetni, de hogy így, tehát hogy a ciklus hatása van a táplálkozásra, viszont ezt fordítsuk meg, és az is teljesen valid állítás, hogy a táplálkozás hatással van a ciklusra. Tehát vissza is tudunk hatni, hogyha ismerjük ezeket az úgymond trükköket és fogásokat, amit itt majd bővebben kifejtünk a beszélgetés során. És van konkrét ajánlásotok, hogy a ciklus mely szakaszán milyen típusú ételeket érdemes fogyasztani? Mit szóltok, Gyakorlatiasabb szempontból. Hogyha esetleg így végigmegyünk az egyes szakaszokon, Tekla is mond hozzá, aztán pedig én így táplálkozás szempontból. Menzesz? Oké, kezdjük is. Ez nagyon jó, izgalmas, hogy behozott, Gabka. Kezdenénk te így a fizikai résszel, vagy kezdjem el így a lelki? Kezdte szerintem, és akkor Oké, rákapcsolódom. jó, akkor így megalapozom hogy mi is történik ilyenkor a hormonjainkkal egyáltalán. Hogyha lenne itt egy ábrám, akkor azt tudnám nektek mutatni, hogy leginkább a ciklusodnak, tehát a vérzésednek az első 3 napjában a hormonok szintje még nagyon-nagyon alacsony a szervezetünkben. Ugye ez az az időszak, amikor válik le az előző ciklusban megvastagodott ményálkahártya, mert az előző ciklusban nem történt megtermékenyülés, és nem indult el a várandóság, ergo a testünk megint csak ugye ezt tetszett Gabka, hogy mondtad, hogy annyira intelligens, annyira tudja amúgy, hogy mit kell csinálni, egy csodálatos rendszer alapján működik, és egyszerűen ahogy válik le a ményálkahártya, olyankor még a petefészekben az aktivitás is, főleg az első 3 napban kifejezetten alacsony. És vannak nők, akik azt szokták ilyenkor érezni, hogy amúgy ők egészen energikusak, meg így tök jól vannak ebben az időszakban is. Itt megint csak az a fontos, hogy nem egy ilyen kézikönyvet akarunk neked adni, hogy te ebben a ciklusszakaszban így működsz és így egyél, hanem inkább legyen ez egy gondolatébresztés, vagy egy ilyen kíváncsiság, hogy benned ez hogy is van, neked mire lehet szükséged, neked mi működik. De nagy általánosságban elmondható, hogy azért nem ilyenkor ássuk fel a kertet, nem ilyenkor váltjuk meg a világot, nem ilyenkor érzem azt, hogy 150 000 ötletem van, és ebből 220-at meg is szeretnék azonnal valósítani, hanem a legtöbb nő arról számol, főleg az első, második és harmadik napon, fájdalom nélkül is, hogy egyszerűen azt érzik, hogy ő több kuckózásra, melegségre, ha nem is feltétlenül pihenésre, de egy nagyobb megengedésre lehet szükségük, akár saját maguktól, a világtól is, és akár több támogatást is kérhetünk ilyenkor. Szóval ez nagyon fontos kívülről, hogy én ilyenkor azt szoktam csinálni a naptáramba is, hogy akár engedélyezem magamnak egy napot, amikor nem kell az e-mailjeimre ránézni, nem kell kifelé adnom az energiámat social médián, nem ilyenkorra teszem be a legerőteljesebb szociális kiáradós programokat, mert a szervezetem ilyenkor egy mély folyamatban van, amikor ugye azért energiát is vesztünk a vérvesztéssel, és nem ilyenkor járnak csúcsra a hormonjaink. Ilyenkor fáradtabb, álmosabb lehetek. Lehet, hogy már kutatás bizonyítja azt, hogy ilyenkor nőknek átlagosan 1 órával több alvásra is szüksége lehet, amikor menstruálnak, mert egyszerűen több regenerációra van szükség, nem csak a testnek, de úgy magának az idegrendszernek is például. Úgyhogy, Gappa, kíváncsi vagyok, te mit gondolsz? Kimondtad a kulcs szót, nagyon mosolyogtam itt, az pedig a meleg.
és hogy táplálkozás szempontból, amit a menstruáció során így leginkább tudok üzenni nektek, hogy hallgassatok a testetekre, és általában nem ilyenkor fogyasztunk óriástál salátákat, meg hidegen préselt zöldségleveket. Tegyétek, hogyha ezt üzeni a testetek, és ez esik jól, de azért alapvetően a melengető, főtt, tápláló, könnyen emészthető ételek, legyen ez egy leves, legyen ez egy curry, egy tálétel, szoktak inkább jól esni. Jön ilyenkor, ugye, egyébként ez az őszi időszak jó erre kifejezetten, mert ugye ez ilyen sütőtökös, édesburgonyás, egytálételek nagyon jók. Amit érdemes úgymond ilyenkor pótolni, az a vas és a B12, ami mellett így nem lehet elmenni, tehát a lencse, a sárga barack, a máj akár, ha fogyasztotok állati eredetű ételeket, ugye, hogyha a vasról van szó, akkor fontos, hogy C-vitamint is fogyasszunk menni, mert sokkal jobb lesz a biohasznosulása. Tehát vas B12-t tudom elmondani, illetve nem konkrétan a menzes napjait illetően, de szeretném behozni ezt a témát mindenképpen, az omega-3, omega-6 arány. A beszélgetés egy későbbi részében fogunk egyébként PMS tünetekről is beszélgetni, de azért már itt előjáróban is hadd mondjam el, hogy az omega-3, ez ugye mind a kettő eszenciális zsírsav a szervezet számára, az omega-3 és omega-6 is, úgy képzeljétek őket el, hogy vannak a sejtjeink és a sejtmembrán alkotói lényegében ezek a zsírsavak is, és attól függően, hogy melyikből van több, lesz rugalmasabb vagy merevebb ez a sejtmembrán, és az omega-3 az, ami rugalmassá teszi, az omega-6 egy kicsit merevebbé teszi. Mind a kettőre szükségünk van, viszont a modern nyugati táplálkozás, a nagyon sok rántott, feldolgozott, napraforgó olajos, kukoricaolajos étel nagyon megnöveli az omega-6 irányába az arányt lényegében, és egy későbbi ponton majd elmondom, hogy miért is van így. Lényeg a lényeg, hogy közvetlen hatása van arra, hogy a menstruáció során milyen erősségű görcsöket, milyen erősségű fájdalmat. Lényegében egy mini mély összehúzódást képzeljetek egyébként el, amely segít leválni a vért a menstruáció során, és hogy konkrét kutatások bizonyítják, hogy az omega-3-6 arány a szervezetben, ez egész egyszerűen direkt kapcsolódással van az ilyen típusú fájdalommal, és ezt abszolút étrendileg tudjuk befolyásolni, nem máról holnapra, mert egyébként egy omega-3, omega-6 összetétel egy sejtmembránban az hát inkább hetek, hónapok alatt tud változni, de akinek ilyen jellegű problémája van például, és ezzel szeretne üzenni a teste, annak mondjuk érdemes ezt átgondolnia, hogy mennyi zsíros halat fogyaszt, vagy esetleg kiegészíti-e valamilyen omega-3 étrendkiegészítővel a táplálkozását. Szóval a fő üzenet szerintem a melegség az étel során. És milyen izgalmas, hogy mondod, Gabka, így az omega-3-at, hogy én hányszor találkoztam olyan mondatokkal, hogy ilyen tehetetlenséget éreztem. Nekem nagyon sokáig nagyon fájtak, mert nagyon nehéz menstruációim voltak. És akkor volt ilyen gondolat, hogy hát ez ilyen ki kell bírni, vagy esetleg talán nem tudom, majd ha szülök, akkor jobb lesz, tudjátok, ezek a kicsit olyan drasztikusabb, radikálisabb segítségek, ahelyett, hogy így annó így utána, vagy abban kevesebb támogatást kaptam, és azért is vágtam én is bele, hogy de így a mindennapjaimban mit tehetek, mert nem hiszem el, hogy én ilyen típus vagyok, mit üzen ezzel a testem, és ilyen gyönyörűség, ami mennyi mindent lehet tenni érte, és azokhoz is szólok, ha mondjuk te azt érzed, hogy neked nem fáj a menstruáció, de mondjuk babát szeretnél, vagy nincs baj a menstruációddal, de mondjuk a premenstruációban nagyon, nagyon ilyen küzdelmesnek éled meg azokat a napokat, hogy szerencsére a ciklusunk az annyira egy ilyen komplex, egy ilyen holisztikus rendszer, hogy amikor teszel az egyik szakaszáért, hogy ez egy kicsit egészségesebb, jobb, optimálisabb legyen, akkor valójában az egész ciklus egészségéért is, így testi-lelki egészségéért is teszel. Tehát például itt szerintem nagyon fontos az is, hogyha valaki mondjuk babát szeretne, a termékenységét szeretné kicsit így
gondoskodni róla, optimalizálni, akkor fontos megfigyelni azt is, hogy oké, akkor mi van a menstruációval? Nem csak az a kérdés, hogy megjön-e, hanem amúgy milyen, hogy éled meg, miket üzen neked a tested. Tényleg mint egy ilyen havi jelentés a ciklus. Ja, és akkor igen, Barbie. Még nyugodtan mondjál valamit, hogyha szeretnél. Akkor sose haladunk a follikulárisba, úgyhogy Ja, kifújom a jó, levegőt. még van egy nagyon jó kérdés a chatbe, és ezt ide be akartam szúrni, hogy, mert szerintem ez így sok mindenkit érinthet, hogy ha valaki fogamzásgátlót szed, akkor megszűnnek ezek a fázisok? Ez a kérdés, és ez tök jó lenne szerintem tisztába tenni, mielőtt itt tovább haladunk. Igen, igen, ezt nem is említettem az elején, köszi ezt a kérdést, hogy ez a fajta ciklikusság, hogy follikuláris fázis, ovuláció, aztán luteális fázis, menstruáció, ez csak akkor van, hogyha nem szedsz hormonális fogamzásgátlót, ha nem vagy várandós, és még menopauza előtt vagy. Tehát ugye még tehát ez a termékeny éveinkben is. A hormonális fogamzásgátló a szintetikus hormonok által azt üzeni a testnek, hogy ne termelje a saját hormonjait, ne legyen ovuláció sem, és ezáltal a menstruáció, igazi menstruáció sincs ilyenkor, hanem ez úgynevezett megvonásos vérzés lesz majd. De ugyanúgy a testnek a támogatása, akár táplálkozással, életmóddal, az egy nagyon-nagyon kardinális pont így a hormonális fogamzásgátlónál is. De ez a fajta ciklikusság, a saját ösztrogén, a saját progeszteron termelése ilyenkor nem megy végbe a testben. Igen, és a Janára van a szó, ugye? De még ti mondanátok valamit ehhez Igen, igen. kapcsolatban. Igen. Köszi. Mehetünk tovább a következő fázisra, szerintem. Még szeretnétek a fázisokra sokat kifejteni, vagy a... Még szerintem még mehetünk akkor, Jó, ha gondolod, a oké. follikuláris, luteális, és Igen, ezt gondolom én is, hogy kezdjünk el petesejtet érlelni. igen, igen, igen. Oké. Úgyhogy akkor, amikor a ilyen harmadik, ötödik naphoz érünk így a ciklusunkban, akkor kezdődik el valójában a sok-sok tüssző közül az egyiknek így az érése, egy úgynevezett domináns tüssző kiválasztódik benne egy érésre váró petesejttel, és az agyalapi mirigyből érkező impulzusok hatására elkezd érni az a domináns tüssző, és ő elkezdi mond, akkor az ösztrogén elér egy bizonyos, elég magas szintet, ebben az úgynevezett follikuláris fázisban, akkor több változás is történik a testben. Az egyik, hogy érezheted például, hogy termelődik ez az úgynevezett termékenyák, vagy ményaknyák, ez az ilyen síkos, először ilyen krémes, aztán tojásfehérjeszerű folyadék, érezheted azt is ilyenkor akár, hogy energikusabb vagy, tetrekészebb vagy, érezheted azt, hogy a nehezebb edzések akár jobban mennek, jobban esik egy ilyen intenzívebb mozgás, éberebbnek érezheted magad, és ezzel együtt vastagszik közben a ményák a hártya is ugye a mély belső falában, vagy a mély üregében, és amikor egy elég magas szintet elér az ösztrogén hormon, vagy kifejezetten az ösztradiol, akkor egy ponton majd az agyalapi mirigyből leérkezik ez az úgynevezett luteinizáló hormon, az LH hormon üzen a petefészeknek, hogy megérhet a petesejt, és ez majd tényleg úgy képzeld el, hogy így a megérett tüsszőből a petefészekbe így kipöccinti a megérett petesejtet, az bele megy szépen a petevezetőbe, ahol vagy lesz megtermékenyülés, vagy nem, és a petesejt aztán 24 óráig van életben. És ez az a szakasz, ez a follikuláris fázis, amikor az ösztrogén a domináns hormonunk, és ezeket a testi, lelki változásokat érezheted. Tényleg egy ilyen nagyobb kinyílás, nagyobb befogadás, érezheted, hogy az idegrendszered aktívabban működik, aminek vannak pozitív oldalai, mint hogy jobban megy a multitasking, nehezebb feladatokat jobban el tudom végezni, de akár van, aki ilyenkor kicsit olyan emelkedettebb, ilyen, akár ilyen szorongósabb, nem is emelkedettebb, hanem ez a jobban működik az idegrendszer, és azért azt érezheted, hogy úgy könnyebben izgatott leszel, kicsit könnyebben túlpörögsz, akár egy ilyen túlvállalás is lehet így az ovuláció körül, hiszen itt egy akkora energia boost zajlik a testünkben, és fontos, hogy nem mindig, nem kell minden ovuláció alatt ilyen Queen Beyoncé energyben lenni, mert simán lehet, hogy elfáraszt az élet, stresszesebb időszakod van, olyankor azért a test visszaveszi az energiát a peteéréstől, ha nagyon stresszes, vagy akár el is maradhat a peteérés, és akkor itt nagyon fontos, hogy ugyancsak figyelni azt, hogy a testnek óriási energiára van szüksége ennek a petesejnek a megérleléséhez. Amit Gabka, kíváncsi vagyok, te mit mesélni, hogy hogyan tudjuk ezt támogatni ilyenkor.
Abszolút egy energikusabb, aktívabb szakasz mindenképpen így a follikuláris szakasz. Szokták ugye az évszakokhoz is hasonlítani ezt a ciklikus változást, és ez a tavasz egyébként, tehát a virágzás, a felkészülés időszaka. Táplálkozási szempontból azt lehet elmondani erről az időszakról, hogy jobb az inzulinérzékenységünk. Ez azt jelenti, hogy egyébként kevésbé vagyunk hajlamosak felülni a vércukor hullámvasútra, ami jó hír, ugyanis tényleg úgymond többet megengedhetünk magunknak, és ez mind edzésterhelés szempontjából is igaz, mind étkezés szempontjából. A többet megengedhetünk magunknak, itt értsétek azt, hogy kevésbé fog kibillenteni az egyensúlyunkból mondjuk egy szülinapozás, vagy valamiféle desszert, de úgy is érthető, és úgy is támogathatjuk úgymond a céljaink elérését, hogyha valakinek mondjuk alakformálás, fogyás, alakulás esetleg a célja, akkor inkább a follikuláris szakasz legyen az, amikor mondjuk egy kicsit alacsonyabb kalória felé elmehetsz, hogyha ilyesmi céljaid vannak, mert jobban fogja tolerálni a szervezet. Alapvetően az ösztrogén emelkedik, ugye ennek egy természetes kiválasztódása is van a májon keresztül, ezt érdemes egyébként támogatni. Én ilyen nagy híve vagyok a keresztes virágúak emlegetésének, így a női hormonális egészség kapcsán. Keresztes virágú zöldségek, a brokkoli, a karfiol, a kelbimbó, a káposztafélék, és azt hiszem, hogy a karalábé is, illetve nem azt hiszem, hanem a karalábé is. Szóval, hogy mindenképpen érdemes ilyesmiket fogyasztani, illetve ugyanígy a máj kiválasztás, hormonális egyensúly támogatása érdekében a rostfogyasztás is itt előtérbe kell kerüljön. De hogyha így megfigyeled magad, a follikuláris szakasz lesz valószínűleg leginkább az a ciklusban, amikor a könnyű ételekre vágysz. A könnyű, a rostdús, tényleg ilyen salátafélék, ilyenkor egy ilyen csirkés kinoás, egy tál étel is így azt érzed, hogy ilyen kirobbanó energiát ad. Tehát alapvetően a rostfogyasztáshoz pedig ugye a folyadékfogyasztás is elengedhetetlen, hogy így jól működjenek az emésztésünk is, meg ezáltal nyilván a hormonális egyensúlyunk is, illetve a fehérje az, amit szerintem a follikuláris szakaszban mindenképpen meg kell említeni, egyébként is, mert a teljes ciklusra és a teljes nem csak női, hanem emberi egészségre igaz az, hogy a makrotápanyag arány, tehát szénhidrát, zsír, fehérje arány az jó, hogyha egyensúlyban van, de itt kifejezetten érdemes fehérjében gazdag ételeket fogyasztani, amik támogatják az új sejtek, szövetek termelődését, és szintén a hormonális egyensúlyt. Ugye Tekla már az ovulációba is átment. Az ovulációval kapcsolatban igaziból az lenne a táplálkozástudományi szempontból az üzenet, hogy főleg akkor, hogyha valaki kisbabát tervez, de egyébként is a petesejt védelme érdekében, úgymond, és ennek az egészsége érdekében magas antioxidáns tartalmú ételeket is érdemes fogyasztani, amiben magas a C-vitamin, E-vitamin tartalom, tehát mondjuk olajos magvakat tudok említeni, hüvelyeseket, magas a színanyag. Szintén ide tartozhat az is, hogyha valaki kisbabát szeretne, akkor nem tudom, hogy tudjátok-e, de hogy táplálkozással, illetve ilyen életmódbeli dolgokkal hatással tudunk lenni a ményak, nyáknak a mienségére, tehát tudjuk mondjuk azzal támogatni adott esetben egy megtermékenyülést, hogy mondjuk megfelelő mennyiségű folyadékot iszunk, az E-vitamin szintünk megfelelő, és szintén itt az omega-3 zsírsavakat tudom mondjuk így említeni, és akkor ehhez csak egy ilyen apró info, hogy milyen csodás a test, hogyha van kedvetek, akkor majd keresetek arra rá, hogy termékeny nyák mikroszkóp alatt. Tekla is biztos így tud erről mesélni, de hogy alapvetően teljesen megfigyelhető az, hogy másmilyen a nyák, hogyha termékeny napjainkban vagyunk, és konkrétan, hogyha a mikroszkóp alá, vagy mikroszkóp alatt megnézzük, akkor ilyen egyenes vonalak látszanak, amik egyébként segítik a spermiumok előrejutását a nyákban.
Hogyha pedig ezen az időablakon, tehát az ovulációs időablakon kívül vagyunk, akkor pedig mint egy ilyen gátadszab, ilyen páfrányszerűen terül el egyébként a ményaknyák mikroszkópos kép alatt. Egy pillantást érdemes majd elvetni szerintem, tehát tényleg csoda a női test ilyen szempontból is. Szóval táplálkozás szempontjából könnyű ételek, sportoljatok, és éljétek meg ezt a tavaszt, és aztán a nyár az ovuláció igaziból, tehát a tavasz és a nyár. Azt körülbelül így képzelem én el. Ez milyen szép. Igen, mi úgy hívjuk, hogy ilyen szupersztráda a termékeny nyák, így a spermiumok számára tényleg annyira zseniális. Na, és akkor utána szépen így áramoljunk át akkor így a belső őszünkbe, a luteális fázisba, amikor már nincsen megtermékenyíthető petesejt, és hogyha nem termékenyülünk meg, akkor ez az úgynevezett luteális fázis, ugye ezt arról kapta a nevét, hogy ilyenkor a megrepett tüszőből egy úgynevezett sárga test lesz, vagyis corpus luteum. Tehát ez igazából az ovuláció utáni és a következő vérzésed előtti szakasz. Nagyon izgalmas, hogy ennek a hossza mindig fix, tehát optimális esetben ez ilyen 10-14 nap, tehát általában 2 hét, ami, hogyha nem termékenyülsz meg, akkor az ovuláció után 2 hétre rá lesz menstruációd. És ez a luteális fázis egy, hogyha az ösztrogént, a follikuláris fázist egy ilyen yangos energiának képzeled el, tehát egy ilyen kiáradó, cselekvő, megyek, megvalósítok, energikus vagyok, akkor a progeszteron, ami ilyenkor a domináns hormon, akkor ez ennek a yin párja. Ugye a yin az a női, pihenő, befogadó, ilyen áramló minőség, ahol érezheted azt, hogy több érzelem jön fel benned, vagy akár nehezebb érzések jönnek fel, vagy másfajta kreativitás, máshogy jönnek az ötleteid. Ilyenkor egyszerűen az történik a progeszteron hatására, hogy picit ezt úgy képzeld el, hogyha így a holdat képzeled magad elé, hogy a peteérésnek így a teliholdas, kiáradó, fényes időszakából, ahogy a hold fénye fogy, hogy azt képzelted, hogy ilyenkor a tested, a lelked, a pszichéd is az energiát kicsit jobban visszahúzza egy saját magára, a saját testedre. Hiszen a tested egy darabig ugye nem feltétlen biztos benne, hogy most megtermékenyültél-e vagy sem, hanem úgy készül, hogy itt lehet, hogy elindul egy lehetséges várandóság, és azt minél inkább óvni, támogatni, gondoskodni róla. És a progeszteron pont emiatt lehet ennek egy ilyen gondoskodó minősége is, ahol vannak nők, akik azt mesélik, hogy hirtelen így jól esik úgy kitakarítani az egész házat, szortírozni, de a progeszteron fázis segít egy úgymond a reflexió és a reflektálásban is, hogy érezheted azt, hogy ilyenkor valahogy máshogy érzékeled a határaidat. Lehet, hogy könnyebben érzed azt, hogy elfáradtál, hogy valami már nem fér bele. És amikor a PMS-ről beszélünk, akkor én szeretem ezt úgy is mesélni, hogy please make space. Vagyis, hogy kérlek, csinálj teret saját magad számára, a te szükségleteid számára. Ha kell, akkor pihenj többet, nyugodtan egyél többet. Szociális kapcsolatokból érdemes lehet ilyenkor inkább azt a fajta minőséget, mennyiséget választani, ahol ha kell, akkor egy mackónadrágban hátradőlhetsz és megpihenhetsz, mert a testedben teljesen más testi-lelki folyamatok mennek. És igen, ilyenkor nagyon sokszor a PMS-t hallom, hogy ilyen nagyon degradáló módon női hisztinek hívják, biztos mindjárt menstruális, az a baja. Sokszor hallom, hogy mi nők azt is megtanultuk, hogy úgy beszéljek magamról, hogy ja, azért vagyok hisztis, mert nem sokára meg fog jönni. És hogy én szeretek arra rávéteni, hogy ilyen nem létezik szerintem ilyen kifejezés, hogy ez női hisztia a hormonok miatt, hanem egyszerűen a testünknek lehet, hogy figyelmen kívül hagytuk a szükségleteit, nem pihentünk, nem ettünk annyit, vagy rendszertelenül ettünk, vagy brutális fázisban egy égyomorra kávézás és délig nem evés, az a PMS tüneteket abszolút fel tudja robbantani. Nem feltétlenül egyszer-kétszer, hanem hogyha ezt így gyakorta a nagy sietségben, ebben meg a modern társadalmi teljesítménytúrában, amikor így leejtjük a saját szükségleteinket. Úgyhogy én azt mondanám, hogy itt is már fontos az egyre nagyobb melegség, az öngondoskodás, és ha azt érzed, hogy valami jobban idegesít, mint mondjuk 2 héttel korábban, akkor nem biztos, hogy a veled meg a hormonjaiddal van a baj, hanem valószínűleg ott jelez valamit neked a tested, lelked, hogy ott igazából lehet, hogy ez neked már nem fér bele, vagy nem úgy fér bele, vagy van ott egy szükséglet, amire tök jó lenne figyelni.
és mondjuk több segítséget is kérni akár, mert mi szerintem nőként hozzászoktunk ahhoz, hogy mindent mi tartsunk így kézben, gondoskodok, adok kifelé, de ki az, aki rólam gondoskodik ilyenkor, vagy hogy tudok én gondoskodni magamról? És akár gapkai táplálkozás szempontjából is, meg bármi lelkiből kíváncsi vagyok. Mit Hát gondolod? én ezt a Please Make Space-et, vagy Space kifejezést fölírtam, tehát hogy szerintem nagyon-nagyon találó. És így van, tehát, hogy a testünkben ténylegesen az történik, hogy ugye progeszteron dominancia lép életbe, ami felkészíti a testet egy esetleges várandóságra, és ez meló csajok. Tehát, hogy ezt kell belőle tényleg így elvinni, hogy ez energia, mert hogy nem kis feladatra készül fel, ha van megtermékenyült petesejt, ha nincs, ilyenkor ez történik a testünkben, emelkedik a testhőnk, és ténylegesen az alap anyagcsere igényünk is magasabb, tehát ha csak ülök egy helyben is, több kalóriára van a testemnek szüksége. Érdemes erre hallgatni, tehát ugyanúgy a női hiszti mellé ne tegyük még azt is, hogy és még zabálhatnékom is van, a franc egye meg, hanem értsük meg, hogy ez miért is van. Egyébként a progeszteron az inzulinérzékenységre is hat, és nem túl pozitív módon, tehát azt úgy képzeljétek el, hogy ebben a második szakaszában a ciklusunknak, a luteális fázisban könnyebben ülünk fel úgymond a vércukor hullámvasútra, hogyha már ezt a példát használtam így a follikuláris fázisnál is, tehát, hogy jobban ki tudunk billenni, ez egyébként nem segít azon, hogy eleve mondjuk egy érzékenyebb állapotban vagyunk, hogyha jobban ingadozik a vércukrunk. Na erre is egyébként abszolút hatással tudunk lenni táplálkozáson keresztül. Ugye az utolsó 7-10 nap körülbelül így a menstruáció előtt, amikor már ténylegesen ezeket a Please Make Space PMS tüneteket, egyébként ugye premenstruációs szindróma tüneteket elkezdjük érezni. Ez ugye ténylegesen egy komplex tünetegyüttes, érzelmi, pszichológiai, ugye testi tüneteket is magában tud foglalni, tehát fáradékonyabbak lehetünk, ingerlékenyebbek, a hangulatunk ingadozhat, mellfeszülés, puffadás még, ami így testi szinten ugye talán a leggyakoribb észrevétel szokott lenni. És azt értsük meg, hogy ennek egész egyszerűen teljesen természetes hormonális változások az oka, ami miatt ezt így érezzük. Na de mit tehetünk? Egyrészt ugye a vércukor az ténylegesen közvetlen hatással van az energiaszintünkre, hangulatunkra. Hogyha arra figyelünk, hogy minél kevésbé billenjünk ki egy viszonylagosan stabil napközbeni vércukor szintből, az mondjuk hasznos tud lenni. Ezt el tudjuk érni úgy, hogy komplex szénhidrátokat, feldolgozatlan szénhidrátforrásokat részesítünk előnyben, tehát kinoát, hajdinát, rizst, barna rizst, gyökérzöldségeket, édesburgonyát, sütőtököt, és így tovább, teljes kiörlésű gabonákat fogyasztunk, és ezeket kombináljuk zsírral, fehérjével és rosttal. Zsírok, fehérjék, rostok lassítani fogják a szénhidrátok felszívódását, így kevésbé lesz erőteljes hatása a vércukrunkra, és egyébként elég sok ilyen vércukorra ható tipp is van még, érdemes ezzel egyébként egy kicsit így jobban foglalkozni, és ezeket így kifejezetten a luteális fázisban alkalmazni. Egyébként, ha mikrotápanyagokat vagy vitaminokat kell mondani, mindenképpen itt érdemes gondolni, az a magnézium. Tehát magnéziumban gazdag ételeket érdemes fogyasztani, zöldleveles növények, hiszen a klorofilnak a központi eleme a magnézium, tehát ezért van a zöldleveles növényekben sok magnézium. A tökmagot tudom itt mondani, a mandulát, kesudiót, a hüvelyesekben sok magnézium van, és nem véletlen kívánjuk a csokit sem, mert hogy az is egyébként egy ilyen 70-80% fölötti étcsoki is egyébként egy egész jó biohasznosulású magnéziumforma, de én egyébként a pótlását is abszolút javaslom a magnéziumnak, mert európai adatokat találni így kutatásokban, de ez ilyen 70-80%-a a lakosságnak nem fogyaszt elegendő magnéziumot az étkezéssel, szóval
Én a magyar lakosság esetében körülbelül felfelé tudnám kerekíteni ilyen 90-100%-ra. Magnéziumból figyeljetek arra, hogy nem mindegy, hogy milyen formát fogyasztotok, bizglicinát vagy malát, esetleg citrát lehet mondjuk így szerintem jó, nyilván még egyéb mások is. Magnéziumról is lehetne egyébként csak 1,5 órát beszélni. Ebben a fázisban is nagyon fontos a rozsdús étkezés, amit még így el lehet mondani, a D-vitamin, a B6 vitamin, nagyon sok tanulmány van a D és B6 vitamin kapcsolódásáról, a PMS tünetekkel kapcsolatban, tehát konkrétan például a B6 vitamin közvetlenül hat a szerotonin szabályozásunkra, ami a hangulatunkért felelős hormon, tehát erre érdemes mondjuk figyelni, illetve a B6 vitamin tudja a magas prolaktin szintet csökkenteni, és a magas prolaktin miatt érezhetjük a melleinket csomósnak, feszülőnek, fájdalmasnak, tehát itt érdemes ezeket a mikrotápanyagokat előnyben részesíteni. Illetve a cinket feltétlenül szeretném megemlíteni, szerintem méltatlanul keveset beszélünk a cink fontosságáról, szerepéről a női egészségben. Gyulladáscsökkentő, antioxidáns, a petefészek működésére van egyébként közvetlen hatással, ösztrogén-progeszteron egyensúlyt támogatja, és ahhoz, hogy itt a ciklus második felében az ösztrogén helyett a progeszteron tudjon életbe lépni, és az ösztrogén lebontódjon, az ehhez szükséges enzimeknek egyébként segítője, kofaktora is a cink. Tökmagban, tojásban, kagylóban van cink, illetve lehet pótolni is, és úgy teljes a kép, hogyha azt is elmondom, hogy egyébként szinergikus a magnéziummal, szóval egyik segíti a másiknak a hatását. Tehát a luteális fázisban egyébként edzésterhelés szempontjából is ezért érdemes, ugyanígy, ahogy a lelki oldalt elmondta Tekla, egy kicsit lassulni, magunkra figyelni, nem ilyenkor csinálni a legdurvább tripla, reformer pilates és HIIT és félmaratonos terveinket és dolgainkat. Valószínűleg nem is ez fog egyébként jól esni, hanem egy lassabb tempójú, jobban befelé figyelő edzéstípus, ami ilyenkor jól esik. Igen, körülbelül ennyi a luteális fázis. És körbeértünk. Tehát ahogy a luteális fázisnak vége, ugye a menzesz megjelenésével kezdődik a ciklus előről. És nekem olyan fontos volt, Gabka, amit mondtál, hogy nem biztos, hogy az fog jól esni mondjuk luteálisban egy nagyon, nem tudom, 5 kardió egy héten, és azt gondolom nekünk nőként egy ilyen nagyon újító kérdés lehet magunk felé, hogy nem az, hogy hogyan kellene edzenem, vagy mi az, amit kitűztem, és mindenképpen véghez viszem, hanem elkezdeni beépíteni ezt a kérdést is, hogy amúgy így mi az, ami jól esne, mi az, amire szükségem van. Mert hogy én nagyon szeretem ezt a mondatot, hogy minket nőket diétázni tanítottak meg, nem pedig arra, hogy hogyan tápláljuk a testünket és a lelkünket. És hogy nem rontom el kvázi nem is tudom, a tervemet, a testemmel kapcsolatos akár célokat, vagy az egészségemmel kapcsolatos célokat akkor, hogy elkezdem a határaimat is figyelembe venni, hanem pont, hogy több teret és időt adok a testemnek a regenerációra, ha kell, akkor akár így a stressznek a kipihenésére, mert erre van igazából nagyon-nagyon kevés időnk nőként, hogy regenerálódjunk abból a rengeteg feladatból, stresszből, nyomásból, ami minket így a modern világban ér. És mindig, amikor engedem magamnak, hogy regenerálódjak, hogy kicsit kilélegezzek, hogy picit puhább legyek magammal, hogy a puhaság is teret kapjon az erő mellett, azzal valójában a hormonjaim egyensúlyát támogatom. Volt is egy ilyen mondat, ezt én nagyon szerettem, Instán láttam, hogy nincs az a mennyiségű zöld juice, ami felérne a határtartással például. Nagyon-nagyon jó a zöld juice is, de hogyha nem válogatom meg azt, hogy mi és ki az, amit beengedek az életembe, és mi az, aminek elkezdek nemet mondani, az megnehezíti picit a dolgokat. És nyilván nagyon nehéz nőként a határainkba sokszor így beleállni, de ez még amúgy egy fontos téma szerintem így a hormon egyensúlynál, és akár magamnak is engedni, hogy nem menjünk tökéletesen, az, hogy mondjuk kitűzök egy új edzéstervet, vagy egy étrendet, és hogy lehet, hogy nem megy mindig, mert van, hogy megengedőbb leszek magammal, és hogy hiszem ez is olyan szép nőként azzal az együttérzésre fordulni magunk felé, amit másoknak annyira sokszor olyan jól tudunk adni. Ja.
Ez szerintem nagyon jól rávezet arra a kérdésre, és félig érintetted is, hogy mik azok az életmódbeli tényezők, amik egyébként a ciklusunkat befolyásolják. Te már ugye mondtad a stresszt, de szoktál emlegetni az alvást, ugye az extrém kalória megvonást, hogyha bármilyen trauma éri a mi testünket, vagy lelkünket, tehát mik ezek a dolgok, amikre még érdemes figyelni, mert pont amikor az ember babát tervez, bizonyos hormonális egyensúlytalanságokat tapasztal, akkor az sokszor így sokkal komplexebb témává tud kerekedni ezekkel a dolgokkal. Nekem az jut eszembe, hogy igazából hát egyén függő, de amúgy minden tudhatni így a ciklusunkra, meg a hormon egyensúlyra, de nem ilyen riogatásként, hogy úristen, ha nem tökéletesen nyugodt az életem, nem egy erdő mellett meditálok heti 5 napot, és a vérnyomásom felmegy néha, mert stresszelek, akkor az már így baj, hanem egyszerűen csak tudatosítani azt, hogy mennyi sok eszköz van a kezünkben, hogyha a stresszkezeléssel foglalkozom, hogyha a határaimat elkezdem jobban tiszteletbe tartani, azzal már teszek a hormon egyensúlyért. Sokszor, hogyha arra figyelek, hogy mondjuk nagyon sokszor tapasztalom azt klienseknél, hogy már megvan a tökéletes étrend, de mondjuk még megy a pörgés közben, és a rágás nincs meg, és nem tudja a test egyáltalán olyan jól feldolgozni azt a amúgy tök jó ételt, amit így beviszek neki. Itt a lassulás például nagyon fontos, lehet egyfajta mindfulness, hogy nem csak az, hogy mit eszek, hanem hogy hogyan eszek igazából, leülök-e, adok-e magamnak 5 percet, vagy akár 10, hogy ezt rendesen megrágjam. Nagyon segíti például a puffadást az, hogyha ha sokat rágok. Most tudom, ez nem egy rocket science, amit így mondtam nektek, de nekem a saját menstruációs problémáimon, képzeljétek, hogy ez volt az egyik fő lépcső, amit annól az amerikai mentoraim belém súlykoltak, hogy rágjak, de úgy sokkal többször, mint amit így kívánna ugye ez a sietős, modern élet. Tehát minden, ami kicsit lassulás. Igazából azért ilyen nagyon komplex ez a menstruációs ciklus téma, hogy mi az, ami hat a hormon egyensúlyra, mert tényleg így az agyalapi mirigyből indul egyáltalán a kommunikáció ugye a petefészek felé, és minden, amit a testünk stressznek érzékel, ő tényleg úgy működik, hogy azt mondja, hogy hú, ha most nem ideálisak a körülmények egy lehetséges várandóságra, és ugye minden ovuláció, minden peteérés egy lehetséges várandóság, akkor a testünk nagyon-nagyon intelligensen azt fogja mondani, hogy lehet, hogy akkor így a reprodukciótól, a ciklustól visszaveszem picit az energiát, amíg így rendeződik a helyzet. Lehet ez krónikus stressz, lehet ez egy belső stressz, mint az ingadozó vércukor, lehet ez egy olyan kapcsolat, ami nagyon-nagyon sok stresszel jár, vagy egy munkahelyi stressz, lehet ez egy időzónaváltás valakinél, de lehet ez egy antibiotikum kúra is, ami kicsit úgy ledarálja ideiglenesen a bélflórát. Egy nagyon szigorú diéta, egy nagyon szigorú edzésterv, ezeket mind-mind izgalmas lehet így megvizsgálhatni. Lehet ez egy olyan krónikus stressz, ami már egészen gyerekkorból jön például, úgyhogy, és hogy itt nagyon fontos, hogy kinek mi a stressz, mert van, ami valaki reziliensebben bír mondjuk egy élethelyzetet, a másik nőt ez lehet, hogy érzékenyebben érinti, és ez nem jobban ki kell bírni, hanem mi az, ami esetleg az én testemnek így kicsit elcsippenthet a biztonság, a belső biztonságérzetből. Hogyan tudnék picit több támogatást adni ennek a belső biztonságérzetnek, amiben tudok regenerálódni. Van, és a stressz alapvetően egyébként nagyon sok genetikai kutatás is van erről, hogy konkrétan jó néhány faktor a génjeinkben kódolva leledzik, hogy kinek milyen a stressz tűrő képessége. Tehát, hogy nem vagy te attól rosszabb vagy kevesebb, hogyha azt látod, hogy a kollégád, barátnőd, bárki sokkal nagyobb stressz hatás, sokkal jobban kezel, és neked pedig ez mondjuk nagyobb feladatot okoz. És alapvetően a stressz kell a fejlődéshez, de tényleg az a mennyiségű fényáradat, állandó értesítések a telefonunkon, állandóan jövő e-mailek, feladatok hegye, mindenhol megfelelni, tehát mindenhol úgy legyél jelen a hónap minden napján, hogy tip-top vagy, hogy kész vagy a feladatokkal, hogy ez valójában egy olyan
ördögi körbe tud minket belevinni, hogyha nincs meg az ellensúly, az ellenpólus, ami aztán egyébként ténylegesen fizikai szinten tud ránk hatni, és amikor stresszelünk, vagy ez a krónikus, vagy egyébként akut stressz megjelenik a szervezetben, az három fő ponton tudja befolyásolni a szervezetünket, és ez egyébként az emésztés és a hormonrendszer is köztük van, hiszen hogyha te futsz, menekülsz, akkor nem fogsz megállni, sem enni, sem szaporodni. Tehát, hogy ez a kettő, ugye ezért is függenek egyébként össze, és itt is jön a stressz, hogy ezek, tehát, hogy egész egyszerűen úgy képzeljétek el, hogy ha futni, menekülni kell, és ugye régen szokták mondani, hogy jobb volt, amíg csak a tigris kergetett, mert a tigris elfáradt, a Gmail nem fárad el, meg a munkahely nem fárad el, ő állandóan ugye jön utánunk, de hogy mit is akartam mondani? Tehát, hogy kicsit belekavarodtam, bocsánat. Tehát, hogy alapvetően ezek igenis közvetlen hatással vannak ugye a hormonális működésünkre és a táplálkozásra is. Tehát, hogy alapvetően azt kell lássuk, hogy mind a stressz, mind mondjuk egy túlzott edzésterhelés, az negatívan tudja befolyásolni a hormonunk, vagy a hormonrendszerünket is, és sajnos nem nehéz kibillenteni az egyensúlyból saját magunkat, és biztos vagyok benne, hogy így a jelenlévők közül is sokan megtapasztaltátok, mondhatom úgy, hogy megtapasztaltuk azt, hogy nagyon sokat edzek, keveset, vagy rendszertelenül leszek, vagy egyébként valami, nem tudom, célt szeretnék azzal én elérni, hogy ténylegesen egy ilyen megszorítottabb diétába megyek bele, és akkor bizony mondjuk azt veszem észre, hogy valószínűleg nem volt ovulációm, rosszabb esetben pedig akár a vérzés is elmarad. És hogy alapvetően ez sokkal gyakoribb sajnos, mint gondolnánk. Láttam erre vonatkozóan kutatást is, ami azt mondta, hogy a rendszeresen sportoló nők 20%-ának az igazán intenzíven sportoló nők, egyébként ott hosszú távfutókról volt szó, körülbelül 50%-ának valamikor gond lesz a menstruációjával, ilyen-olyan témában. Tehát, hogy alapvetően tényleg így nőként a szélsőségektől mindenképpen óvni érdemes saját magunkat, mert közvetlen hatással lesz. Tehát alapvetően tényleg stresszes állapotban, ja igen, megvan, hogy mit szerettem volna mondani, tehát stresszes állapotban, hogyha kerget a tigris, vagy éppen egy munkahelyi stressz van, és ebben az üs vagy fuss állapotban leledzel, akkor amire koncentrálni fog a test, azok az izmok, hogy el tudj futni, a gondolkodás, hogy élesen azonnal dönts, illetve az érzékszervek, hogy jól hall, jól láss, hogy tud cselekedni. És hogy mivel ezeken van a fókusz, elveszi egyébként az immunrendszertől, a hormonális rendszertől és az emésztőrendszertől a figyelmet. Tehát, hogy ilyenkor érezzük egyébként azt, a közvetlen tüneteket, hogy ténylegesen egyébként egy hormonális egyensúlytalanság lehet, vagy éppen egy emésztőrendszeri nehézség. Adott esetben például puffadás, mert azt látjuk, hogy aki stresszes, annak például a gyomorsava, az emésztőenzimei általában nem annyira jól működnek. Szóval, hogy tudom, hogy nagyon könnyű mondani, de ne legyetek stresszesek, vagy legalábbis próbáljuk ezt valahogy ellensúlyozni, és megtalálni egyébként azt a megint teljesen egyedi, vagy mindenkinek ilyen személyre szabott módszert, amivel meg tudja teremteni azt az ellenpólust. Kinek egy mandala színezés, kinek egy baráti beszélgetés, kinek egy összebújás, vagy egy könyvolvasás, az már tényleg így saját maga kell megtalálja mindenki, és erre az időt is. Tekla nagyon-nagyon tetszett, hogy azt mondtad, hogy a naptáradban van olyan nap, amikor ennek egyébként teret adsz, hogy lassulsz, és mondjuk nem olvasol aznap e-maileket, és ezt igenis kell tudni valamilyen módon megengedni magunknak. Köszi. Nagyon jó ezeket egyébként hallani, és hogy ne stresszeljünk, ezt elvittük magunkat.
Még egy picit szerintem arra térjünk ki, hogy mik azok a tünetek, amikre érdemes szerintetek figyelni, tehát hogy mi az, ami már jelezhet valamilyen eltérést, mi az, ami normálisnak számít, és része a női ciklus váltakozásának, és mi az, amit már nem érdemes figyelmen kívül hagyni, orvoshoz érdemes vele menni, stb. Alapvetően akik mondjuk jönnek hozzám táplálkozási tanácsadásra, vagy úgy érzik, hogy nekik ezzel így dolguk van, és a ciklusukkal kapcsolatban hoznak valami olyan felkiáltó jelet, amivel foglalkozni kell, ott tényleg azért a legtöbb esetben vagy a gyermeket szeretnék, de mondjuk x hónapja próbálkozunk, és szeretném ezt támogatni táplálkozással, típusú kérdéskörrel szoktam találkozni, illetve ténylegesen viszonylag sok az, aki mondjuk ciklus rendszertelenségről, vagy még inkább elmaradásról panaszkodik. Ugye itt fontos megemlíteni, hogy ha egymást követően 3 menstruáció kimarad, azzal már mindenképpen foglalkozni kell. Tehát így figyeljetek magatokra, és ezeket a jeleket érdemes észrevenni. Úgyhogy alapvetően én így ezt mondanám, de átadom Teklának a szót, amiket ő az elején elmondott egyébként a beszélgetésnek, azok is teljesen validak, tehát hogyha nagyon fáj, ha elviselhetetlen, ha befolyásolja így az életminőségedet, ezeken az alapmegértéseken túl, tehát azon túl, hogy tudom azt magamról, hogy mondjuk kevesebbet tudok vállalni, és nem várhatom el ugyanannak a súlynak a megemelését a menstruációhoz közeledve, tehát hogy ezen túl okoz olyan komfortkiesést, ami már az életminőséget befolyásolja, akkor mindenképpen érdemes szakemberhez fordulni, illetve hogy még így a táplálkozás labordiagnosztikai oldalt említsem, vannak olyan markerek, akár hormonális szempontból, amik igenis mondjuk egy nőgyógyászati kompetenciába tartoznak, tehát az LH, FSH, ösztrogén, progeszteron, tesztoszteron, és ez megint csak egy külön téma lenne, de hogy ezek változása a ciklus során egyébként szintén adhat egy indokot arra, hogy ezzel foglalkoznunk kell. Igen, tök jó ez a fogalompontosítás, Gabka, hogy nem azt kell várnunk a ciklusunktól, hogy soha semmilyen hatással ne legyen ránk, hanem pont, hogy megtanuljuk azt, hogy nagyon nagy hatással van ránk, valahol energikusabb vagyok, valahol fáradtabb vagyok, de ha vannak olyan tüneteim, amikről azt érzem, hogy hát kicsit erős kifejezéssel, úgymond megkeserítik az életemet, vagy ha azt érzem, hogy a 4 hétből, 2 héttől tartok, mert tudom, hogy nehéz lesz, hogy hangulatingadozós, fáradt, fájós, akár ágyhoz szegezős lesz, az semmiképp sem a majd elmúlik, vagy nőiség ezzel jár kategóriába tartozik. És az egyik legfontosabb az a 3-as szabály, hogyha alapvetően így azt szoktad érezni, hogy van egy ilyen egészséges, optimális ciklusod, de mondjuk egyszer, kétszer, 3-szor van valami kibillenés, ami gyanús neked, akár évi 3-szor, vagy 3-szor egymás után, akkor az mindenképp egy ilyen felkiáltójel, és ez lehet az, hogy a 24-36 napos hosszon kívül esik rendszeresen, vagy így többször, lehet az, hogy a vérzésednek a minősége, mennyisége nagyon megváltozik, lehet az, hogy jóval több barnázást, pecsételést tapasztalsz, lehet az, hogy az ovuláció körül nagyon erős fájdalmaid vannak, vagy nagyon furcsa tüneteket kezdesz tapasztalni, mert ez is nagyon fontos jelzés a testtől. Utalhat például egy emelkedett gyulladásra, vagy akár hisztamin érzékenységre az, hogyha a magas ösztrogén szint során az ovuláció körül te nem Beyoncé-nak érzed magad, hanem iszonyúan fáj a fejed, a bőröd jelez, a derekad az nem fájdogál, hanem azt érzed, hogy nem tudsz felkelni, érzed, hogy a petefész körül valami eszméletlen feszültség van, amire sugárzik a lábadba. Szóval, hogy itt is már üzenhet a test, hogyha szokott lenni, hogy valaki mondja, hogy pont, hogy olyan szenvedősnek éli meg az ovulációját, és akkor ott is nagyon fontos például az omega-3, a májtámogatás, a vércukoregyensúlyos stresszkezelés, szóval ez is nagyon izgalmas, hogy nem mindenkinek a vérzése jelez, de valakinek az ovulációja lesz, hogy azt érzi, hogy nincs is libidója, pedig ugye olyankor meg pont, hogy termékeny a test, olyankor normális, ha a szexualitásod egy jóval nagyobb teret kap, vagy jóval erőteljesebb lesz. És ovuláció körül azt érzed, hogy ilyen semmi extra, semmi különös,
akkor ez is lehet egy jelzés, hogy ott a hormonoknál valami ki van billenve, nem biztos, hogy annyi energiája van a testnek erre a fajta kinyílásra. Fájdalomnál akkor ugye ez a 10-ből, ez a 4-es, 5-ös, ha nagyobb, ha nem bírod ki kataflám nélkül, akkor az mindenképp egy fontos jelzés. És az is szokott lenni tök jó, talán nagyon fontos azt is behozni, én sokszor láttam azt, hogy mondjuk van egy labor lelet, de mondjuk nem feltétlenül annyira mély, vagy annyira részletes, hogy látszódjon is rajta valami. És hogyha azt érzed, hogy de valami nem oké belül, hogy én érzem intuitív, hogy valami nem oké, de az első szakember azt mondta, hogy de nem látszik semmi a laboron, akkor én mindenkit bátorítok, hogy akkor menj is kérj másod véleményt, keres akár egy olyan szakembert, aki mélyebbre megy veled a felkutatásban, akár egy részletesebb hormonpanelre elküld téged, hogy azt szoktuk mondani, hogy a testünk eleinte suttog, aztán egyre hangosabban beszél. És hogy meghallani akár a kisebb suttogásokat, akár már a hangos kiáltásokat is. És hogy nagyon fontos egy olyan hátország, egy olyan szakember hátország, ahol azt érezzük, hogy komolyan van véve a fájdalmunk, a kényelmetlenségünk is. Amiről érezzük intuitívan, hogy hú, nem biztos, hogy így akarom még a következő 10 termékeny évemet, vagy 15 termékeny évemet leélni. Plusz lehet, hogy még messze van mondjuk most tőled a menopauza, lehet, hogy már a kapujába vagy a változókorba, de ha már most teszel a ciklusod a hormonjaid egyensúlyáért, akkor valójában azzal ezt a változókori átmenetet is jelentősen meg fogod támogatni. Szóval annyira minden mindennel összefüggőként. Hú, na, nagyon izgalmas. Igen. Hát nagyon köszönöm, igazából szerintem órákig lehetne még erről beszélni, és egyébként tényleg mi is, mikor készültünk erre a beszélgetésre, még egy csomó kérdésünk van egyébként itt talomba, de nyilván korlátozott most az időnk, de egyébként pont ezért készültünk most nektek valamivel, mert a Teklának is, és a Gabkának is most fog megjelenni a Szolunán a vadi új online kurzusaik, és pont ezekről a témákról lesz nyilván szó, amiket itt is most érintettünk, és megbeszéltük, hogy most egy rövid időt szentelünk annak, hogy elmeséljék, hogy mi lesz az ő kurzusukba, mert nyilván ennyi idő alatt most nem tudtunk érinteni minden témát, amit egyébként még fontos lenne róla beszélni, úgyhogy nem tudom, hogy melyikőt kezdeni szívesen ezt a bemutatást. Én nagyon Tekla. szívesen Jó. elkezdtem. Igen, igen, igen. Oké. Ezzel Igen. már rövidek leszünk, bocsánat, és nem akartam, még csak annyit akartam mondani, hogy maradjatok, mert látom, hogy vannak kérdések, és akkor a végén azokra is ki fogunk még térni. Igen, szerintem amúgy így a beszélgetésben már megérezhettétek, hogy Kapkával melyikünknek mi a szenvedély területe, meg így az, amiről imádunk beszélni. Az én kurzusomban, így a ciklustudatosság hormonegyensúly témában megtanítom neked azt, hogy is működik pontosan a ciklusod, és hogy ez milyen testi és lelki változásokat és egyben szükségleteket jelez a számodra. És itt nem arra gondolok, hogy akkor így is így kell élned, és így kell egy szigorú menetrend szerint akár táplálkoznod, hanem hogyan tudod a testet egyfajta ilyen szövetségessé tenni, hogy hogyan lehet a ciklusod térkép a nőiségedhez. És ez a fajta ciklustudatos életmód, funkcionális táplálkozással, stresszkezeléssel, magával ezzel az ismerettel segít téged abban, hogyha vannak testi tüneteid, premenstruációs szindróma, menstruációs fájdalmak, akkor azok enyhülhessenek, elmúlhassanak. Babavárásban, termékenység támogatásában gyönyörűen tud téged támogatni ez a tudás és ez az út. És hogyha nincsenek is tüneteid, egyszerűen azt érzed, hogy elvesztetted valahol a kapcsolatot a nőiségeddel, hogy egy nagyon maszkulin, nagyon teljesítményorientált világban élünk, ahol annyira kevés tér jut arra, hogy én áramoljak, kiáradjak, befogadjak, mit is akar ez a női test, mennyi pihenésre, mennyi energiára, aktivitásra van szükségem, hogyan áramlik a szexualitásom, a kreativitásom. Szóval, ha ezzel a benned élő nővel szeretnél jobban találkozni, kapcsolódni, ismerkedni, akkor ezt a kurzust igazából ezért alkottuk meg nektek, így a Barbival, Barbiékkal, hogy a benned élő nővel és a ciklusodnak az egészségével tudj kapcsolódni. Úgyhogy én óriási szeretettel várok benneteket. Köszi. Gabka, te is mondasz pár szót, Léci. Igen, igen, igen.
Az én programom a táplálkozás alapozó program, és az volt az érzésem, amikor erről elkezdtünk Barbival beszélgetni, hogy tényleg csináljunk egy ilyen lépésről lépésre táplálkozással kapcsolatos programot, mert tényleg árad felénk rengeteg információ, szuper jó podcastok, cikkek, tudásanyag, YouTube videók, minden rendelkezésünkre áll, és nagyon-nagyon sok információ eljut hozzánk, de utána lecsukod a telefont, laptopot, és kimész a konyhába, és akkor állsz, hogy oké, de mit csináljak? Mi legyen az első lépés? Mi legyen a második lépés? És én valahogy azt éreztem, hogy ebben szeretnék nektek egy segítőkezet nyújtani, és ténylegesen egy ilyen lépcsőről lépcsőre lépkedést képzeltem el, és ezt alkottuk meg egy programban, ami gyakorlati tippeket ad. Saját tempódban haladhatsz ebben a programban, tehát lehet, hogy lesz olyan, amire te azt mondod, hogy oké, de ezt már most is így csinálom, mert most is mondjuk már része az étrendemnek, mondjuk a hüvelyesek és az olajos magvak, mondjuk heti szinten, akkor ezt kipipálod, és haladsz tovább. És valójában ez a program ez mindenkinek szól, nem csak nőknek, nem csak fogamzókorú nőtársainknak, hanem hogyha ezzel te elkezdesz foglalkozni, akkor ugyanúgy egyébként az egész család és veled élők is csak profitálhatnak belőle. Biztos vagyok benne, hogy lesznek olyan részek, amik nagyon ismerősek, és tényleg gyorsabban át tudsz majd haladni, és lesznek olyanok is, amivel mondjuk több dolgod van, de még egyszer, tehát saját tempóban tudsz haladni, és abszolút gyakorlatias kurzust képzeltem el, és igyekeztünk alkotni. Tartozik hozzá egy munkafüzet is, amiben a vagy videók megnézése után egyébként még több kérdést találsz, még több megismerést nyersz egyébként saját magadról is, és a saját szokásaidról is. Nagyon hosszan lehetne beszélni, de nézzétek majd meg a programjainkat. Én azt gondolom, hogy egyébként nagyon jól ki is egészítik egymást. Igen, szerintem abszolút kiegészítik egymást, így a mai beszélgetést is hallva. Tehát annyira komplex ez az egész kérdés, és szerintem az benne a kulcs, hogy valahogy ehhez a alapokhoz, vagy az egyszerűséghez kell visszatérni, mert nagyon sokszor szerintem így belemegyünk egy új trendbe, diétába, stb. Új dolgok jelennek meg, felkap az internet, és holott elveszítjük a kapcsolatunkat tényleg a tiszta alapanyagokkal, az ételekkel, a pihenéssel, a regenerációval, és valahogy azt kell megtanulni, hogy hogyan lehet ezekhez visszatérni, és inkább elengedni sok mindent, és behozni az életünkbe azt, ami meg tényleg minket táplál és szolgál, és szerintem mindkettő kurzus nagyon sok megértést, meg eszközt ad ehhez. Egyébként nem is tudom, hogy a Tekla mondta, hogy az övébe például stresszkezelés is van az ő munkafüzetében van kifejezetten ciklustámogató ételek, a gapkáiba is bevásárlólista, tehát hogy nagyon praktikus az egész, és nagyon holisztikusan támogat szerintem tényleg nem csak nőként, hanem bárkit, és nagyon jól kiegészítik egymást, úgyhogy most készültünk is nektek ilyen akciókkal, lesz kedvezmény azoknak, akik most itt vannak, főleg, hogyha valaki mindkettő kurzus szeretné megvenni, úgyhogy nézzétek meg majd a Soluna oldalán, de fogok küldeni ezután e-mailt, és akkor minden benne lesz az akcióról is, és hogy hogyan szerezhetitek meg őket, hogyha még többre vagytok igazából kíváncsiak abból, ami ma már itt elhangzott, de azt gondolom, hogy még nagyon-nagyon sok minden van, amikről lehetne beszélni. Úgyhogy köszönöm szépen, és most akkor menjünk is át egy kicsit még így a kérdésekre. Még szerintem van egy 15 percünk, és akkor próbáljuk meg ezeket is érinteni. Az első szerintem, amiről még így nem beszéltünk, az az, hogy valaki kérdezi, hogy neki PCOS-e van, és hogy hogyan lehet támogatni a petei érését és a hormonszint szinten tartását, akár ugye táplálkozással, akár egyéb életmódbeli eszközökkel.
Kezdem Tekle, hogyha nem bánod. PCOS esetén alapvetően, amire mindenképpen érdemes hangsúlyt fektetni, az a vércukorszint, tehát hogy az inzulinérzékenységet javítsuk. Általában ugye a PCOS mellé egy inzulinrezisztencia is szokott jó eséllyel kapcsolódni, tehát érdemes tényleg a vércukor stabilitásáról minél többet tudni, és ahogy már egyébként mondtam, ugye a komplex szénhidrátokat, ezek kombinálását rosttal, zsírral, fehérjével, alapvetően a kiegyensúlyozott tányérelvét, hogyha használjuk, az már egy nagyon jó ötlet tud lenni. Egyébként a kiegyensúlyozott tányérelvéről a Szoluna körben van egy videóm, hogyha érdekel titeket, akkor nézzétek meg, főétkezésekhez használható legegyszerűbb elv, ami alapján tényleg a következő étkezésedet már úgy pakolhatod össze, hogy egyébként a vércukorszintedre is jó hatással tud lenni. Tehát PCOS alapvetően az inzulinérzékenység javítását mondanám első körbe, a gyulladás csökkentést mindenképpen, mert egy állandóan jelenlévő alacsony szintű gyulladást képzeljetek el, ami ilyenkor a legtöbbször jelen van a szervezetben. Ugye itt igaziból meg lehet említeni a D-vitamin, cink, magnézium, antioxidánsok szerepét, ezen kívül egyébként a hormonális egyensúly támogatására, ahogy már mondtam, ugye az ösztrogén-progeszteron arány támogatását tudnám mondani. Elhangzottak ugye a keresztes virágúak már korábban. Ugye itt vannak azért PCOS-ben olyan mikrotápanyagok, vagy étrendkiegészítők pluszban, amit így szoktak emlegetni, akár egy mioinozitol, vagy az omega-3, omega-6 egyensúly megint csak, amit is szintén föl tudok hozni. Komplex téma, hogyha csak egyet lehet mondani, akkor egyébként vércukorkontroll, hogyha kettőt, akkor vércukorkontroll és gyulladáscsökkentés, illetve a mikrotápanyagoknak a megfelelő pótlása, és vagy ugye food first alapon, először az étrenddel kezdünk, de egyébként mikrotápanyagok ráépítése okosan. Erre csak egy gondolatot fűznék rá, mert akkor olyan gyönyörűen nem is tudom, lehoztad ezt a választ így pár másodpercben, hogy én is, mint ilyen PCOS girly, nekem is van így évekkel ezelőttről PCOS diagnózisom, és ez is én nagyon sokat inspirált az utamon. Ugye ha azt nézzük, hogy hogyan próbáljuk így visszaadni a testnek azt a biztonságérzetet, amivel a rendszeresebb peteérés létrejön, akkor az a kérdés nagyon fontos lehet, hogy hogyan tudnám még egy kicsit jobban táplálni a testemet. És akkor azzal a táplálkozási szemlélettel, amit Gakka most elmesélt, hogy hogyan lehetne stabilabb a vércukorszint, több tápanyag, amiből több energiája, ereje van a testemnek a rendszeresebb ovulációhoz, és hogyan tudnám más módokon is táplálni a testemet. Tehát minden, ami nem csak étellel való táplálás, hanem lehet ez egy bedtime rutin, lehet ez egy forrófürdő magnéziumsóval, lehet ez egy séta a természetben. Összességében ez a fajta ciklikussághoz visszakapcsolódni, ami akár kint van a természetben is, ami a testünk ritmusában is benne van, és lehet ez a táplálás az, hogy nemet mondok valamire, hogy azáltal igen mondjak magamra. Minden, ami segíti a testnek, hogy lejjebb tudjon kicsit menni az idegrendszernek a túlpörgetettsége, amit ez az online jelenlét, meg ez a folyamatos elérhetőség akár így ránk tesz. És akkor ide volt még egy gondolatom, amit annyira el akartam mondani ezzel a táplálással, de lehet, tudom, igen, minden olyan mozgás, ami a medencédet átmozgatja. Úristen, az nagyon gyönyörű lehet. Én azért szeretem nagyon a női jogát például, de egy ilyen lassabb, lágyabb pilates is nagyon jó lehet. Tehát amikor egy nagyon-nagyon stresszes sportot választok, az lehet, hogy egy plusz nyomás az amúgy is ilyen stresszes testemnek. És ez nem csak PCOS-re igaz, hanem akár minden más kérdésre is, hogy akkor lehet inkább lágyan lassan átmozgatni, vagy táncolni, menni, bármi, ahol azt érzem, hogy tudom követni azt, ami a testemnek is nekem jól esik, és ami átmozdítja ezt a medence csípőteret. Ami meghív amúgy ezekből, amiket vagy behoztam most én is, ez is fontos, hogy téged mi hív meg, téged mi inspirál. Oké, köszönöm. Következő, pufadáshoz kapcsolódóan van-e valami tipped, Gabka? Nekem ez például tipik PMS tünetem. Nem tudom amúgy, hogy fog össze a hormonrendszerrel, de nekem ez
elég tipik abban az időszakban, úgyhogy hogyha erre van valami. Igen, abszolút, abszolút összefügg, tehát hogy a PMS egyik leggyakoribb tünete lényegében a puffadás és a bélmotilitás, tehát a belünk mozgásának a csökkenése, tehát a bél mozgás lassulása is egyébként tapasztalható. Ez esetben egyébként, amit Tekla mondott az előbb, a bármilyen medence mozgatás, az gyönyörű ide is. Tehát a mozgás, bármi, ami ugye a hasunkat megmozgatja ilyenkor, az konkrétan, hogyha a belünk magától úgymond nem annyira mozog, de egyébként mi elősegítjük plusz mozgással, akár egy ilyen célú jogával, az például nagyon-nagyon jól tud esni. Mondanám a rostfogyasztást, de mindenképpen nagyon-nagyon felkiáltó jelesen mellette a megfelelő folyadékfogyasztással együtt, mert a rostfogyasztás egyébként ugye tovább tudja mozdítani az esetlegesen ugye régebb óta ott lévő ételt, és ezáltal ugye puffadást okozó ételt mondjuk a bélrendszerben, viszont ez csak akkor, hogyha van megfelelő folyadékfogyasztás mellette. Tehát, hogy ilyenkor tényleg egy magasabb rosttartalmú étel, csiamag, lenmag, bármiféle ilyesmi nagyon jó lehet, folyadékot mindenképpen fogyasszunk mellé, és Barbi tudja, hogy nekem az egyik ilyen top témám mindig ez az édesítőszerek üldözése igaziból úgy egyáltalán kb. Az étrendből, de nagyon jellemző az, hogyha szeretnék mondjuk súlyt veszteni, ugye ilyenkor nagyon kívánjuk az édességeket, vagy úgy valami finomságot, na de azért nem kéne, hogy nem tudom, 400-500 kilokalória legyen, de itt van ez a zero, light, mentes, mindenféle szelet, ez nekem tökéletes lesz, nagyon finom, csak abban maltit van. És a maltit az egyébként estére lufit csinál a hasadból, és fájni fog. Szóval, hogy a maltit például egy olyan édesítőszer, amivel nem tud a bélrendszerünk mit kezdeni. Ez a leggonoszabb, úgymond, az édesítőszerek közül egyébként van még egy más, vagy jó pár másik, ami kicsit gyengédebb, vagy mondjuk, nem tudom, egy stevia eritrit, még akár mondjuk kb. Tünetet sem szokott okozni, de mindenképpen azt szeretném ezzel üzenni, hogy nézzük meg egy picit a táplálkozást is, és hogyha mesterséges édesítőszereket találunk az étrendben, azt érdemes egyébként eliminálni, kifejezetten ebben az időszakban. Puffadás még, alapvetően ilyesmi, és hogyha mozogtok, hogyha folyadékot fogyasztotok, hogyha a rostfogyasztás rendben van, akkor egyébként ez tud csökkenni, illetve egy egészséges bélmikrobiom az, ami ténylegesen hosszú távon egyébként a puffadást azt mérsékelni tudja. Ez pedig egyébként erről pont a kurzusban is, vagy a programon is egyébként elég sok szó esik, hogy mi az az egészséges bélmikrobiom, és hogy tudjuk táplálni. Szóval ezt érdemes így a hosszú távú célok közé tűzni, hogyha most úgy érzed, hogy nem elég változatos a táplálkozásod, akkor ez is egy cél lehet, hogy egyébként a bélmikrobiomot, hogyha tápláljuk, akkor a puffadás is csökkenni tud. Köszi. Még érkezett egyébként a miómával kapcsolatban, és étkezés összefüggése, illetve korai petefészek kimerülés esetén, hogy bocsánat, ezt felolvasom, hogy ne menjen felre, hogy hormonpótló terápia mellett is érdemes ugyanúgy követni a ciklushoz igazított tudatos táplálkozást, vagy ilyenkor inkább teljesen más étrendre lenne szükség tekintve, hogy ugye a hormontermelése másként működik. Ha jól tudom, akkor itt ugye olyan hormonpótlásról van szó, hogy az ösztrogén és progeszteron szintet biztosítjuk ugye gyógyszerekkel lényegében, és igaziból nem vagyok ennek a területnek, megmondom őszintén, szakértője. Ami rögtön bevillan, az, hogy ha ilyen korai petefészek kimerülés van, akkor mindenképpen a csontvédelmet emelném itt ki. Tehát, hogy alapvetően az, hogy megfelelő legyen a D-vitamin szintünk, ehhez kapcsolódóan a K2 vitamin fogyasztás, ugye ezek általában, vagy szóval vannak olyan készítmények, ami már ugye együtt is lehet kapni D és K vitamin együtt,
az megfelelő legyen. Ugye a K-vitamin lesz az, aki segít úgymond megmondani a szervezetnek, hogy jó helyre épüljön be a kálcium, ténylegesen a csontokba épüljön be, és ne az érfalon rakódjon le. Illetve ugye itt is a gyulladáscsökkentés, amit így tudok mondani, és a sokat emlegetett omega-3, omega-6 zsírsavarány, tehát egyetek zsíros halat, egyetek algát, egyetek diótlemmagot, csiamagot, és egyébként, hogyha bírjátok, vagy ezek mondjuk nincsenek meg, akkor érdemes a pótláson elgondolkodni, aki pedig vegán, itt ilyen témát is láttam a chatben, és nagyon örültem a válasznak is, egyébként meg teljesen valid a válasz is, tehát hogy a növényi omega-3 forrásoknak át kell úgymond alakulniuk, EPA, DHA altípusokká, és ez a konverzió ez viszonylag alacsony szinten zajlik. Lényeg a lényeg, hogyha valaki pótlást szeretne növényi alapon, az általában egy jó minőségi algaolajjal tudja ezt megtenni. Aki pedig bírja, vagy fogyaszt ilyesmit, annak pedig egy jó minőségű omega-3 halolaj, az mindenképpen jó lehet ilyen esetben is. Szóval szakértője nem vagyok a korai petefészek kimerülésnek, de nekem így ezek jutnak eszembe első körben. Tekla. Igen, szerintem nagyon fontos az is, nagyon köszi ezt a kérdést is, hogy alapvetően szerintem mi mindketten Gabkával így az egyszerűsítésnek is vagyunk valahol így a szóvivői, hogy ha megvannak a stabil alapok, ami azt jelenti, hogy jól van összerakva egy étkezés, hogy stabil a vércukorszint, hogy ott van a komplex szénhidrát mellett a zsíradék, a fehérje, a rost, hogyha a reggelink az tápláló és bőséges, és hogyha megvan éjszaka kb. Egy ilyen 12 órás böjt, tehát a vacsora és a reggeli között, az már óriási erőforrás és pillér a testemnek, és ezeket lehet még akár egy kifejezetten a témában szakértővel kicsit így cizellálni, változtatni, de ha megtámogatom a májam, a bérrendszeremet, akkor igazából azt érzem, hogy ez nagyon sok-sok női tünetnek valahogy így az egyik legfontosabb pillére, és hogy nem is feltétlenül kell ilyen nagyon szigorúan követni, hogy most melyik ciklusszakaszban mit eszek. Én nem vagyok feltétlenül híve annak, hogy nagyon-nagyon szigorúan betáblázom itt az étkezésemet, de hogyha megvan a stabil vércukorszint, ha megvan a gyulladáscsökkentés, ha megvan a napi székletürítés, ha megvan a napi stresszkezelés, nem biztos, hogy ez ilyen ciklusra tökéletesen igazított, mert nem mindig van rá tér, agykapacitás, idő, az már a testünknek egy óriási erőforrás. És korai petefészek kimerülésnél amúgy még én az antioxidánsokat, ahogy te is mondtad, így a petesej támogatásnál én arról tanultam nagyon sokat, hogy E-vitamin, C-vitamin, akár ezzel így még tovább menni picit. A miománál pedig, ami számomra ott én ilyenkor mindig ilyen ki van emelve, az pedig az ösztrogén színnek a kivezetése, annak a támogatása. És erről már gyönyörűen volt is szó, hogy hogyan ürül az ösztrogén, ugye székletürítése, annyira keveset beszélünk erről. Ha valakinek fáj a menstruációja, ha miomája van, ha nagyon erős, nagyon darabos a vérzés, segíteni a bélmozgás, mozgással, rostfogyasztás, vízfogyasztás, és miománál is ez ilyen nagyon-nagyon fontos, tehát hogy a májamat támogatni, a bérrendszer támogatni, és minden, ami terhelést vesz le a májról, én nem vagyok a 0-0 híve, hogy vonjuk meg ezt, azt. Vannak olyan helyzetek, amikor szigorúan kell tartani, de ha csak törekszünk arra, hogy minimalizáljuk akár az alkoholt, a mesterséges édesítőszereket, az ultrafeldolgozott élelmiszereket, akkor azzal a májunk lélegzethez jut, és akkor jobban tudja üríteni az ösztrogént, jobban tud a hormonegyensúlyra figyelni. A D-vitamin, az elegendő fehérje fogyasztás is támogatja a májamat, szóval annyira gyönyörűen összefüggés, azt érzem egyszerre több mindenki kérdésére is válaszolunk. A Lara Briden mondja amúgy azt, hogy nagyon elismert név így a hormonegyensúly szakmában természetgyógyászként, vagy lehet rosszul mondom, orvos, de egy nagyon természetes szemlélettel, hogy esetleg a tehéntejet, ha azt érzed, kipróbáltod, hogy kecskesajtra és juhsajtra egy picit lecseréled, akár néhány hónapig, bármiféle ciklus kibillenésnél, mert az is lehet gyulladáscsökkentő. Nem mindenkinél kell, de valakinél sokat tud segíteni. Látunk, akkor te is így bólogatsz. Én miománál még ezt az utat én ismerem. Igen, abszolút. Tehát, hogy egyébként ciklustól vagy menstruációs problémáktól függetlenül
is egyébként a kisebb állatok tejéből, tehát mármint, hogy úgy az állat méretileg kisebb, így értem, az ő tejükből, tehát ez a lyukecske, bivaj irányba menni inkább a tehén helyett, ez abszolút üdvözölendő, és általában gyulladáscsökkentő hatású, igen. Szóval mondjuk a feta sajt például egy tök jó alternatíva, vagy hogyha már nagyon ilyen tehénből készült dolgokat kell mondani, akkor egy ilyen hosszan érlelt, tehát hosszabban érlelt, mondjuk akár kemény sajt, egy parmezán ízesítésként, az így megy abszolút. Végtelen a téma, Barbie. Igen, pont azt akartam mondani, hogy még ha bírjátok, hogy szerintem egy-kettőt érinthetünk, de egyébként van kérdés az édesítőszerekre, stb. Tényleg nem fogunk tudni mindent ma megbeszélni, de amúgy sok minden érintve is van a kurzusotokban, vagy a munkafizetetekben. Szerintem ami még érdekes lehet, vagy érdemes lenne így beszélni róla, valaki felvetette, hogy pattanásokat, problémákat tapasztal fogamzásgátló mellett, és hogy ha jól sejti, hormonok állnak a háttérbe, de a vizsgálatok nem mutattak kiugró eredményt, és hogy milyen hormon lehet a kiváltóok, vagy merre indulhat el egyáltalán, és hogy a táplálkozás tud-e segíteni ezekben a kérdésekben. Szerintem ez egy nagyon izgis kérdés lehet még. Nekem két szó jut eszembe, azt hiszem volt már róla szó, a gyulladáscsökkentés és a méregtelenítés, májtámogatás. Itt is úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon igaz lehet. Igen, abszolút, abszolút. Ezek jutnak nekem is eszembe, tehát hogy a vércukor stabilitás, a gyulladáscsökkentés, valójában ugyanazokat az alapelveket ismételjük. Hogyha ezek az alapok megvannak, akkor azt gondolom, hogy sokat tudunk tenni. Tehát alapvetően az étrend ilyen szemlélettel való áttekintése az mindenképpen hasznos lehet, illetve ami azért itt nekem eszembe jut, hogy tudom, hogy ciklusról beszélünk, meg hormonokról, de hogy nem valami ételérzékenység, intolerancia, emésztőrendszeri problémának a kivetülése áll le egyébként a bőrproblémák mögött. Szerintem azért arra is érdemes egyébként nyitni, nyilván ezeket vizsgálni egyébként, mármint hogy konkrétan laborleleten látni, hogy pozitív-negatív a legtöbb esetben nehéz, de ilyen irányba is lehet, hogy elmennék, hogy akár egyébként mondjuk tényleg így a tejfehérjét, akár időszakosan elhagyni, vagy nagyon lecsökkenteni, vagy tehát tényleg D-vitamin szintet, vasat, B-vitamin szinteket nézni laborban. Tehát, hogy nagyon-nagyon szerteágazó érzitek, de nem feltétlenül kötném hormonális okokhoz első körben. Még egy utolsó Jolly Joker kérdés, szerintem az utóbbi évek, idők legnagyobb hype-ja az időszakos böjtelés, és ugye kevés szó esik róla, hogy nőként ugye ez mekkora stresszt okozhat a szervezetünknek, stb. Tehát erre nektek mi a javaslatok, esetleg különböző fázisban hogyan lehet ezeket kezelni? De alapvetően, amikor elkezdtük a beszélgetést, hogy egyeztettünk múltkor, hogy milyen témákról lehetne itt beszélgetni, akkor azért szerintem úgy megállapodtunk abba, hogy a böjtnél indulhat a stopper, és újabb másfél óra beszélgetés következik. Igyekszem nagyon rövidre fogni. Tehát alapvetően ugye jó néhány éve jött be az ilyen időszakos böjtelés, mint így irányzat, vagy szinte ilyen divat, és sajnos eleinte azért egy olyan irányt vett, hogy ez a bizonyos időablakban, egy korlátozott időablakban én ehetek bármit, egyébként meg azon kívül ugye nem eszek semmit, és ez igaziból nagyon lecsökkenti azoknak az ételeknek a skáláját, amivel egyébként a bélmikrobiomot, a mikrotápanyagokat, ugye, tehát a bélmikrobiomot támogatjuk, a mikrotápanyagokat bevisszük, és az egyébként is nehezen bevihető, vagy nem annyira könnyen bevihető mennyiségű rostot, meg a nem annyira könnyen bevihető mennyiségű mikrotápanyagokat, szerintem egy ilyen nagyon szigorú időablak, az itt teljesen
keresztbe vágja, vagy így körülbelül lehetetlen szerintem mondjuk egy-két étkezésből megoldani azt, hogy ténylegesen a mikrotápanyag igényem, meg a rost igényem fedezve legyen. Ez az egyik. A másik az, hogy hormonális szempontból, bár lehet, hogy kényelmesnek hangzik az, hogy reggel amúgy is rohanok, meg sminkelek, meg intézem a családot, meg minden tök jó, hogy nem kell reggelizni, majd inkább vacsorázok ugye este nagyot kényelmesen, nem annyira szereti a női hormonrendszerünk, tehát hogyha valaki nagyon szeretné szűkíteni az időablakot, amikor eszik, akkor inkább a vacsorát hagyja el, és egyébként a reggeli ebéd időszak az legyen teljesebb, és még egy gondolat, hogy alapvetően viszont szüksége van az emésztőrendszernek egy időablakra, amikor egy ilyen öntisztulási folyamatot végez, de hogy ez egyébként egy ilyen 12-13 óra nem evős időszak alatt optimálisan megtörténik. Tehát mondjuk az este 7 reggel 7, vagy az este 8 reggel 9, vagy hasonló időablakokat, hogyha egy ilyen normál menetben elképzeltek, az egyébként a testünk számára elegendő, és én nem húzogatnám a macskabajuszát az egyébként is stresszes, túledzős, mikrotápanyag hiányos világban, még azzal is, hogy egyébként ilyennel szűkítjük le a lehetőségeinket, hogy egy 4 órás vagy 6 órás időablakba próbáljuk belesűríteni, ahogy nagyon sok szó volt róla, a testünk táplálását, ami a táplálkozáson keresztül megvalósulhat. Rövid volt? Nagyon jó volt. Úgy örülök, hogy ez a Jolly Joker kérdés feljött, mert erről tényleg így a színfalak mögött, mert sokat beszélgettünk így lányok, és ugye az jutott még eszembe, hogy annyira le vagyunk választva arról, talán már így zárszónak akkor, hogy igazából arra figyeljek, hogy nekem mi esik jól, nekem mi működik, hanem jönnek a tippek, a trendek, sokszor így felülről beszélnek le hozzánk, hogy elvileg az a jó neked, hogy, és most mi is nagyon sok hasznos dolgot mondtunk, de hogy ebben én igazából arra biztatok mindenkit, hogy legyen meg ez a kérdés így a testünk felé is, hogy melyik az, ami igazán megfogott, mivel kezdeném, hol kezdeném, vagy akka, hogy a te programon is így lépésről lépésre van lebontva, hogy nem kell az egészet egyszerre így megreformálni, és amikor én elmesélem azt a klienseimnek, hogy az egyik legfontosabb pillér a női testnek az a fehérjében gazdag tápláló reggeli rendszertelen ciklusnál, fájdalmas vérzésnél, rengeteg tudományos kutatás mutatja már, hogyan csökkenti a ciklus tüneteket, hogyan segíti a termékenységet, akkor sokszor az a válasz, hogy de nem vagyok éhes, és én érzem intuitíven, hogy nekem később kell csak ennem. És szintén a Lala Briden mondja, nagyon szeretem, hogy az intuitív evés nagyon fontos, de ha valakinek a metabolizmusával, az anyagcseréjével van valami kibillenés, akkor az nagyon-nagyon összezavaró tud lenni, és összekeverhetjük a testünk jelzéseit valamilyen anyagcsere zavarra, például egy inzulin rezisztenciával. Vagy egy nagyon-nagyon magas reggeli kortizol szint, egy nagyon erős reggeli stressz is okozhatja azt, hogy reggel nem vagyok éhes. És nem kell azonnal lenni, hogy felkelsz és 3 tojásos reggelit mindent megenni, de ha 1-1,5 órán belül reggelizel, az fantasztikus. Lehet, hogy lépésre lépésre szoktatod magad hozzá, és én azt gondolom, hogy a testetről egy nagyon szép jelzés, hogy gyógyul a hormonrendszeret, hogy egyre inkább érzed azt, hogy hú, úgy reggel tudnál lenni, vagy egyre jobban esik a reggeli. Hogy megvan akkor reggel az a nyugalom, akkor is, ha az csak egy pár szem valami. Bizony, bizony. Minden szavával egyetértek. Nem így terveztük, hogy mindenben ennyire egyetértünk, de Nem egy vitatkozós Szoruna Talks lett. Ja, tényleg nagyon, nagyon köszönöm nektek, szerintem fantasztikus beszélgetés volt, rengeteg minden hangzott el. Arra bíztatom itt a résztvevőket is, akik még itt vannak, hogy mondjátok el, hogy ti hogy éreztétek magatokat, meg nektek mit adott ez az este. Mi mindig nagyon szeretjük ezeket visszaolvasni, és visszanézni, hogy ti hogy éreztétek magatokat. És én részemről nagyon köszönöm nektek, szerintem nagyon hasznos volt, és tényleg tudom, hogy még órákig tudnánk erről beszélni, de annyi a jó hírem, meg az üzenetem, hogy aki úgy érzi, hogy még órákig ezt tudná hallgatni, és ráadásul szeretné ezt a lépésről lépésre kicsit struktúráltabb típusú megértéseket átelni, a lányoknak a kurzusaiban ezt megtehetik,
és most egyébként erre a kurzus csomagra, amiben mindkettőt, aki benne van, abban közel 45%-os akció van, úgyhogy itt nem akarom túltenni, de tényleg az van, hogy itt a idő szerintem, aki most megszólítva érzi magát, az ezzel tovább foglalkozni, és fogok írni e-mailt, figyeljétek, és hogyha valakit megszólít, ahogy a Tekla szokta mondani, akkor most szerintem itt a lehetőség. Nagyon Nagyon köszönjük. szépen Köszi, köszönjük a Barbi, visszajelzéseket. hogy ezt Bocsi. megalkottad, ezt a teret. Ja, bocsigapta, igen. Csak hogy köszi, Barbi, neked is, hogy így megcsináltad ezt a női teret. Azért ez, hogy 60-70-80 nő így együtt ül, és így tanul magáról, meg a testéről, ezért ennek volt egy nagyon erős szép energiája számomra. Úgyhogy köszönjük, hogy itt voltatok velünk. Bizony, és nagyon-nagyon szépen köszönjük a visszajelzéseket, és egy ponton, minthogyha meghatódni láttalak volna Tekla, én most ezt érzem egyébként, ahogy így mondtad, hogy ennyi nő együtt saját magunkról tanulva, ezek ilyen erős, érzelmileg nagyon töltő pillanatok tudnak lenni szerintem. Nagyon jó, hogy itt voltatok. Köszi. Igen, nagyon. Én is tényleg nagyon köszönöm. Sziasztok, szép estét, és remélem, hogy találkozunk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!